Most épp üresen áll a Szent Miklós Görög Katolikus Általános Iskola Görög udvara, a szünetekben azonban megtelik élettel. Így lesz ez a nyári vakáció ideje alatt is több napon. Közkívánatra ugyanis idén is ez a helyszín ad otthont a Mandala nyár program sorozatának. Július 13-ától szeptember 1-ig közel 1 tucat előadást láthat a közönség, köztük vígjátékokat, zenés mesedarabokat, augusztus elején pedig tematikus napokkal készülnek. A nyár közepére terveztük az úgynevezett Kabos hetet, amely azt jelenti, hogy Kabos Gyula filmek színpadi feldolgozásait láthatják az érdeklődők. Az egyik ilyen Kabos darab a Lovagias ügy című, az Ente Ferenc Színház vendégjátéka, Vándor Éva és Koltai Róbert főszereplésével. A másik pedig a Mandala Dalszínház nyári bemutatója, amit már szintén megszokhattak tőlünk a nézők, hogy mindig készülünk egy új bemutatóval, ez a Hippolita Lakály című zenés vígjáték lesz, Mikó István rendezésében és egyben egyik főszereplője is a darabnak, ugye Schneider Mátyást ő alakítja. Ha Koltai Róbertet és Mikó Istvánt kiemeljük, a két főszereplőt, ugye két kabos szakértőről van szó, hiszen mindkét művész már jó néhány egykori kabos film, Kabos Gyula film színpadi szerepét eljátszotta. A kínálatban tehát elsősorban könnyed, szórakoztató darabok szerepelnek, mások mellett Kossuth, Jászai Mari díjas és érdemes művészek előadásában. Emellett egy élőzenekaros, tánckaros operett gála, és a vendéglátóiskola szellemiségéhez illeszkedő program is helyet kapott a műsorban. Bár egyházi intézmény vagyunk, fontosnak tartom azt is, hogy valóban mindenki megtalálja a igénynek megfelelő szórakozást, és hát a nyár az inkább a kikapcsolódásról, pihenésről szól, és ez a programokban és az előadásokban is látszik, hogy komédiák, vígjátékokat kerülnek színpadra. De az idén tavaly nem jött össze, viszont az idén én nagyon örültem annak, hogy a Mária Evangéliuma, igaz nem a teljes rockopera, hanem a oratórikus előadása fog megvalósulni. Szeptember 1-én pedig ismét egy zárógálával búcsúztatják a Mandala nyarat, és vele együtt az évszakot. Kapcsolódva a Magyar Dal napjához, Freddy és zenekara koncertezik majd. Két bónusz előadás még szervezés alatt van, a fix előadásokra azonban már csütörtöktől lehet jegyet kapni. A megye egyik legnagyobb múltú nyári rendezvény sorozatán az elmúlt években egyébként nőtt a nézőszám. Tavaly átlagosan 700-an láttak egy-egy darabot, de volt, amíg 800-an szórakoztak.